László, egy kis fenyőfa álma című verses meséjét német Éva mondja el. Kis fenyőfa álma. Egy kis fenyő ág arra ébredt tartózva a szélen, hogy álmot látott, és nyilvánosnak tűnt az éjjel. A részes műtés fenyő ruhában üldökölt, dicsérték az emberek, szerették, csodálták őket. És kint az erdő egyszerű magányban, részt a többi fák és gondolt a magában. Lecsodázzétek a többiek, de leszek majd én is. Bennőveztem álmodni, akár terjenne egy én is. Ez is múlt az egyéb, s a csodaszép fenyő, várta, hogy elvigyék, bárhova kerülhető. De húsba kötve, korongba kezek dobták egy padlóra, sietten nézett körül, s várt, amely bárhova. Rettegve kérdezte, irányok a pirdás, de egy nagy fenyő válaszolt, csak az államnál. Megdobant a szíve, és pusztulókjába, várta a gazdáját, csak várta, de nincs hiába. A sarukban feküdt, és a nagyfenyővel körülötte, a sok piszkatott ember sorra mindbetette. Csak kisfenyő lett, büszkeségét alátadva, egyet csak legnagyobb hangon, félelemre suttogva. Engem választhatok, engem vigyél haza. És egyszer csak valaki meghallotta. Egy harcabon édesanyja jártott éppen, gyermekének kereste a legszebb hát a télen. Meghallotta a fasuttogását, és kíváncsivá tette, mely szavakra szívében szóltak, és megértette. A kisfenyőt a többi alól kiszabadította, levágta békóit, és álmait lehajtotta. Ott állt a kisfenyő, mint erdőben helyen, mutatva a pamukás alapját, éleget szépen. Igen, megveszem, ha lehetne, ezt kérem. Biztosan örül majd gyermekem, hazaviszem. És az utatonában a félcek kisfenyő a legjobb láthatta, hogy jól látható. Színes fergőből, gyertyák és szaloncból, csillagszóra, pici hóember és sok ismerő. Mind nincs oda szép, és fikráz a virági, a sok szép ruhára a kisfenyő sok szívet elcsábít. És éjfeltár nagy fényesség vonult a háza, a kis Jézus és az angyalok a szobába járva. Nézi a kisfenyőt, mit tesznek le alá. Játékot, szép ruhát, nagy motit, dobozokat, sok ajándékot. Érzi a meleget, mely egy szívből áradt, az édesanyja szorkoskodott körülötte, bár fáradt. Szívre melegével simogatta álmainkat, és most érezte igazán, megélhette álmainkat. Nem elég a pompa, nem elég a szép ruha, ha nincs egy szerető kéz, utána bújna. Legyél csak koldus, vagy egy magányos fenyő. Ha szívből szeretnek, érezni fogod, ha eljött. Az a pillanat, itt mindenki várhat, és csinálhat fenyőből karácsonyt. A szeretet és béke, ha szívünkben lakozik, azt tesz szépé az élet pillanatait. És most már a karácsonyfa belül is vagyok. Mert érzem én is, ez a fa, én vagyok. Hazahoztál, szerettél, simogattad ágaim. Boldog karácsonyt, kedvesítem álmaim.